Wow. Feltekerjem egy picit a fűtést. Látom, nálad dolgozik a gravitáció rendesen. Wow! Arra ugye nem tudom megjátszani. Te figyelj már, te csak akkor eszel salátát, amikor én látom? Na látod, ezért jó, hogy manapság nem várnak az emberek házasságig a szexel. Ping! Hát erre az összes téli kabátomat rá tudnám akasztani. Hát csak vicceltem. Árnyékban ő az uborka. Megemelnéd a gyomrodat? Egy kicsit kéne még ennek érnie. Ismered azt a dalt, hogy mikor a test törekszik, egyszer annyi minden más. Még hogy nem lehet fiú-lány között barátság? És itt nem a templomi esküvőre gondolok. Helikopter! Ennek a szelétől még a kalapom se esne ám le. Eszembe jutott valamit, bocs, ezt nézd már meg. Most mi van? Hát de nem? Hát de most nem?